Szombaton délután 4 órakor kezdődött a mulatság a Pentelei Klubházban. December 31-ét mindenki otthon töltötte, így január 6-ára esett a választás, hogy együtt is ünnepelhessenek. A szendvicsek mellett mindenki vitt magával süteményt, üdítőt és italokat is. A pótszilveszteri bulit a klub vezetője, Németné Naszvadi Julianna nyitotta meg, majd néhányan újévi verset olvastak fel, utána kezdetét vette a tánc. Szabó Tamás szerint ez egy remek alkalom arra, hogy a tagok és a vendégek jókat beszélgessenek és mulatozzanak. Nagyon jól érzem magam, a hangulat is nagyon jó, mindahogy az látszik, halljuk is, és azért szeretek idejárni, mert én is egy nagyon régi pentelei családból származom, és a pentelei civil közösségért nagyon sokat dolgoztam eddig is már. Ez a kis klub 1940 óta, vagy még előtt egy pár éve már működik, és mindig nagyon jó civil közösség volt itt ebbe a klubba. Most a nyugdíjas klub jár élen a különböző rendezvényekbe, ahol elsősorban a pentelei nyugdíjasoknak ad szórakozási lehetőséget. Én is szeretek ide járni, pentelei vagyok, nyugdíjas vagyok, miért ne járnék? A mulatságra nem csak dunaújvárosiak érkeztek. Jöttek Nagyvanyimről, Kulcsról, Adonyból és még Perkátáról is. Németné Naszvadi Julianna azt mondta, hogy az elmúlt 2017-es évben is minden program jól sikerült. Volt, amikor többen, volt, amikor kevesebben voltak. Mindig az a céljuk, hogy a klubba ellátogató emberek jól érezzék magukat. A pótszilveszteri bulinak pedig nagy hagyománya van náluk. Ezt már őseink is, egy kisebb családi vagy falusi jövetelekbe ezt művelték, mi átvesszük, átadjuk, a mai nemzedék számára szeretnénk átadni, hogy mi is volt a mikorunkban. Nagyon szép volt a mikorunk, szóval mindenféle ünnepet megtartottunk, szívvel, lélekkel, családiassan, és ezt a családias hagyományt visszük tovább, mint a többit. A mulatság 18 órakor érte el a csúcspontját, amikor eljött az éjfél. Ekkor himnusszal, majd kocintással üdvözölték a résztvevők az új évet. A Pentelei Nyugdíjas Klub következő eseménye pedig február 10-én lesz, amikor a farsangot ünneplik majd.